Sziasztok! Itt vagyok Esztergomban. Itt a bazilika is mellettem, és azért vagyok itt, mert épp a magyar zarándokutat fogom elkezdeni holnap. Oké, az autó elment. Eredetileg az volt a tervem, hogy idén elmegyek a svéd zarándokútra, aminek az a neve, hogy Szent Olavsliden, és Kelet-Svédországból Nyugat-Norvégiába megy. De természetesen a svédeknek zárva van a norvég határ. Mások nagyjából bemehetnek, de a svédek nem, tehát én Svédországból nem tudok átmenni Norvégiába. És annyira nem tetszett az ötlet, hogy félúton vissza kelljen fordulni, tehát nem mentem. Hazajöttem. De már tavaly a spanyol Caminon eszembe jutott, hogy van magyar zarándokút is, és mivel most úgyis hazajöttem a nyárra, így úgy gondoltam, hogy elmegyek a magyar zarándokútra. Tehát innen indulok Esztergomból, egészen Máriagyűdig, ami a déli részén van az országnak, ha esetleg azt nem tudjátok, mert én eredetileg nem tudtam, hogy hol van Máriagyűd, és 431 km, ma érkeztem ide Esztergomba, itt alszom egyet, és utána pedig holnap Dobogókőig megyek. És utána minden egyes nap be van osztva, hogy mikor, melyik nap szállok meg. Ez nem teljesen olyan, mint a spanyol Caminónál, hogy ott szállsz meg, ahova beesel, hanem mivel ez egy kevésbé népszerű zarándokút, itt érdemes foglalni, másrészt pedig most a vírus miatt is van olyan zarándokszállás, ami nem feltétlenül nyit ki, tehát érdemes odaszólni. Én a 15-ből 11 szállás már le is foglaltam, és még 4-től várok választ, hogy mehetek-e vagy sem. Ha nem mehetek, akkor nyilván találok mást. És általában 25-30-35 kilométereket fogok menni naponta, és már nagyon-nagyon várom. Remélem, hogy ha nézitek ezt a videót, esetleg azért, mert régebbi videókat néztetek, akkor ti is kedvet kaptok majd a magyar zarándokúthoz, bár még nyilván el se kezdtem, szóval fogalmam sincs, hogy milyen lesz. De szerintem ez tök jó dolog, hogy már 2009 óta nekünk is van zarándokútunk, és nem kell Spanyolországig elmenni, hogyha ti is szeretnétek mondjuk 2 hétig batyogni, és csak gondolkodni, elmélkedni az élet nagy dolgaim. Ráadásul szerintem nagyon szép helyeken fog vinni, én ezt várom igazából leginkább. Rengeteg olyan hely van Magyarországon, ahol még sosem voltam, és szerintem ez jó alkalom lesz, hogy megismerjem, hiszen szerintem kocsiból is nagyon sok mindent lehet látni, de azért, hogyha sétálsz, akkor sokkal jobban tudsz a természetre, a falvakra, a városokra odafigyelni, és tényleg én a 90%-át nem láttam eddig, ami most előttem áll, de remélem, hogy majd látjátok a videókban, hogy milyen is. Most ugye idejöttem, kiváltottam a zarándokútlevelemet, egy hotelben kellett kiváltani, és akkor mellette van a zarándokszállás, és a Szent Adalbert központban van az esztergomi zarándokszállás, és tök üres. És egy hatalmas épület, amelyet berakok a videóba róla egy ilyen felvételt, hogy hogy néz ki. Tök üres. Egyedül vagyok az egész épületben, meg a portás kicsit ijesztő is. Egy 12 vagy 14 fős szobában vagyok, meg a kulcsot is megkaptam hozzá, mert senki más nincs. Szóval nem tudom, mennyire lesz zsúfolt a zarándokút, remélem azért néha majd találkozok emberekkel. Minden esetre nagyon várom. Na, majd jelentkezek. Addig is pá! In the dark, wishing Eden was back to what it was. When all of the lights and cameras fade, here we ain't no saints, just empty heads and lonely hearts, lonely hearts. Water to Merlot, pave me away. Túl vagyok az első napom, én most sétálok vissza, mert képzeljétek el akartam menni a Dobogókői szívcsakra sziklához, és utána rájöttem, hogy az egész csak egy random
hely Google-ben, és nem néztem meg előre ugye a véleményeket, pedig meg kellett volna, mert hogy az egész hegy a szívcsakra. Ugye a hagyomány szerint, hogy dobogókő a föld szívcsakrája, és van egy csomó helyszín a világon, ami különböző testi csakrákért felelős, és ahogy olvastam róla, elvileg a szívcsakráért dobogókő és Stonehenge vetekszik. Ki mit akar hinni? Én magyar vagyok, úgyhogy nyilván azt gondolom, hogy dobogókőn van a föld szívcsakrája. Mindenki azt hisz, amit akar. És meg is volt az első túrás napom. Körülbelül 30 kilométert mentem. Reggel 6:30-kor kezdtem el sétálni, egy kicsit keringtem Esztergomban, mert nem tudtam, hogy merre kell menni. Úgy éreztem, hogy mindig visszakerülök egy körbe, de aztán sikerült elindulnom. És nagyon-nagyon szép vidékeken mentem, ugye a Pilisen vezetett át az utam, és nagyon szép, most ugye július van, tehát minden teljesen zöld, sőt virágzik is minden, viszont nagyon sok a szúnyog. Én agyon fújtam magam szúnyogriasztó sprével, de még így is nagyon jöttek rám, és hát ugye meleg volt, 29 fok, ami nem könnyítette meg az utam, de ami igazából megnehezítette az egészet, hogy képzeljétek el, hogy kb. Másfél órával azelőtt, hogy beértem volna a célba, tehát dobogókőre, elvesztettem a jelet. Egyszerűen elvesztettem a túrajelet, és valahogy rosszat követtem, mert az úgy volt, hogy ilyen sárga csíkkal együtt nagyon sokszor volt az én túrajelem, ami ugye ez a sárga nyíl, ilyen kettős kereszttel, és egy csomószor volt ez, hogy ugyanúgy ment az út, csak mondjuk minden 5. fán volt az én túrajelem is, de ugyanúgy ment, mint a sárga csík, és egyszer csak észrevettem, hogy többet nem jelenik meg az én sárga nyilam. Úgyhogy kb. 45 percet mentem rossz irányba, ráadásul lefelé, és aztán ott egy helyét megkérdeztem, hogy hát merre kéne mennem dobogókő felé, mondta, hogy forduljak vissza, mert úgy gyorsabb lesz. Úgyhogy megint felfele kellett mennem. Szerintem az már tovább tartott, mint 45 perc, mert hát a felfele menet lassabb. Nyilván. És akkor utána egyszerűen nem találtam már meg a jelet. Így Google Maps-en jöttem dobogókőre, és most próbáltam megkeresni a jelet itt dobogókőn, és egyszerűen nem találom. Úgyhogy lehet, hogy holnap is egy darabig Google Maps-en kell mennem. Aztán remélem, hogy megtalálom, mert nem akarom egész végig a telefonomat nézni, merre kell menni. De ezt gondolom egyébként, hogy a spanyol Caminóhoz hasonlítva kicsit jobban is fel lehetne festve. Például volt olyan kereszteződés, ahol nem volt kint a jel, meg ön is volt, hogy 500 méterig nem volt kint a jel, és akkor azt sem tudtam, hogy mi van. Na, erről beszélek, hogy ezt így hogy fejtsem meg? Jó, láttam, hogy jobbra kell menni, de ez nem valami látványos. Például itt kétfele is tudok menni, onnan jöttem, de sehol semmi, hogy merre menjek. Szóval azt tudom csinálni, hogy bemegyek ide, hát ha valamelyik fán van jel, vagy pedig elindulok majd ott, hogy hát ha valamelyik fán van jel. Szóval eddig ez a tapasztalatom, de remélem, hogy majd jobb lesz. De a szállás nagyon király, ugye az Eötvös Loránd menedékházban szálltam most meg dobogókőn, ami az ország egyik első menedékháza. Úgyhogy történelmi jelentőségű. És igen, nagyon szép vidék volt. Egyelőre ennyi az első napról. Na pá! Na most a nagy kérdés, hogy így 200 méter után vajon ez-e a jel? Szóval, hogy ez az a kettős keresztes nyíl, amit keresek, vagy ez egy plusz? Na jó fele jöttem, de szerintem vagy 5 perc eltelt, amennyit jöttem. És ugye az az egy jel volt, amit mutattam, amiről nem lehetett tudni, de ugye az is lehetett, vagy nem tudom, hogy ez a kettő most ugyanez-e. De ez azt jelenti, hogy jó úton vagyok. Ez kifejezetten a kedvencem, hogy sehol az én jelem. Itt lehet menni 3 felé. És most mit csináljak? Na, azt tudtam csinálni. Én megnéztem Google-ben, hogy ma Pilis-Szentivárra megyek, ahhoz át kell mennem Pilis-Szántón, tehát akkor követem ezt, ami Pilis-Szántóra visz, és remélem, hogy az én jelem majd valamikor megjelenik rajta.
Ma van a 4. nap, nagyon meleg van, és itt vagyok a Gellért hegyen, és délelőtt 11 óra van, nincs itt kb. Senki, mint látjátok. És az összes budai hegyet megmásztam, és nagyon-nagyon melegen van. A jel továbbra is van, hogy megszűnik, aminek annyira nem örülök, mert így kicsit nehéz jönni, de azért itt Budapesten lehet tudni, hogy merre kell, szóval, hogy le kellett jönnöm Farkasrétről, tehát először a Normafánál indultam, és utána, hogy is volt? Gazdagréd, Farkasréd, és akkor így lejöttem, és akkor itt vagyok most a Gellért hegynél, de nyilván egy picit még feljebb kellett jönni, és akkor itt le kell majd mennem, és a rakpart mellett kell majd átsétálnom, és végül az M0-ás felé kell kimennem Sziget-Szent Miklósra, és ott lesz a mai szállásom. Bocs, hogy így nézek ki, de nagyon meleg van, és nagyon elfáradtam. Na, majd még jelentkezek. Itt vagyok a Dobosi Zarándok szállásom, amit látjátok, pizsamában. És nagyon-nagyon szép, és teljesen egyedül vagyok most, itt a konyha, étkezőasztal, és amúgy ez egy ilyen kulturális központ is, például a néptáncosok jönnek majd ide holnap, de egyébként van még itt egy másik lány is, csak ő nem zarándok, hanem valami buliba jött, úgyhogy ő most nincs itt, de majd itt alszik, és nézzétek meg, hogy mennyire gyönyörű. És amúgy, mikor zarándokszállásra gondolsz, azt hiszed, hogy egy lepukkant házról van szó, de nem mindig, még virágszirmok is vannak, úgyhogy most itt pihengetek a kanapén, regenerálódom, mert holnap 40 pluszos menet lesz, ami durva lesz, úgyhogy most épp rápihenek. Crying here way too long, for way too long. Feel so empty, we pay for joy and broken songs. Now won't you shine a light on the darkest days, till we see the sweet sun rays. God knows I ain't had faith for none, had faith for none. Nappal keltek. Itt meg azért vagyok fényes, mert be vagyok fújva szúnyogírtóval, nem azért, mert már 4-kor leizzadtam, viszont a szúnyogírtó csak akkor ér valamit, hogyha tocsog rajtam. Pécsi püspökségnek a zarándokszállása konkrétan olyan, mint egy hotel, amint látjátok, még dísz is van, tök szép minden, és még elefántos, meg ilyen, hát ez mi, hattyú alapú törülköző is van. Sőt, ha jövök ide, még az elektromosság is ilyen kártyás. Ma van az utolsó nap, és ma utoljára veszem fel a bakancsot. Napja vagyok úton, de azért az útvonal még mindig meg tud lepni, hogy ez az ösvény. Ott a végállomás. Ahogy beértem Máriagyűdre, az is kezdett esni az eső, de most már eshet, mert most már itt vagyok. Megérkeztem Máriagyűdre. Itt a remek oklevél, hogy részt vettem az zarándokúton, és most itt vagyok. Nagyon jó volt, nagyon elfáradtam, és nagyon fáj mindenem, de mindenképpen megérte, és nagyon szép hely Máriagyűd is. Remélem, hogy hasznos volt nektek ez a videó, és élveztétek. És hogy egyszer ti is eljöttek majd. Vigyázzatok magatokra, sziasztok! Itt vagyok még, nem kell parázni, hogy nem mondtam el a részleteket. Amikor beértem Máriagyűdre, hát gondolhatjátok, hogy mennyire fáradt voltam.
431 km és 14 nap gyaloglás után, úgyhogy emlékszem rá, hogy úgy gondoltam, hogy majd utólag felveszem a részleteket, és így is lett. Azóta már itt vagyok Svédországban, tudjátok, én itt lakom, mert itt tanulok, és nyilván egy jó idő eltelt, és már sokkal jobban látom visszatekintve, hogy hogyan is volt nekem a magyar zarándokút. Úgyhogy most néhány részletet még elmondok nektek, amit érdemes tudni akkor, hogyha ti is szeretnétek majd részt venni, vagy hát gyalogolni a magyar zarándokúton. Tehát még egyszer a számok. 431 km nekem 14 nap gyaloglás volt, ami azt jelenti, hogy átlagban körülbelül 30 kilométert mentem egy nap, ami szerintem amúgy eléggé gyors menet ez nekem, körülbelül 7-8 órába telt egy nap, szóval azt javaslom, hogyha meg akarjátok tudni, hogy ti mennyit tudtok gyalogolni, akkor érdemes mondjuk elmenni nem csak egy egynapos túrára, hanem mondjuk egy 2-3 napos túrára szerintem bemelegítésnek, mert az egy dolog, hogy mondjuk egy nap le tudtok sétálni 30 kilométert, de észben kell tartani, hogy következő nap is lesz mondjuk 30 km, és a harmadik napon is, szóval lehet, hogy egy nap sikerül 30 km, de másnap már úgy érzitek, hogy 15 km is elég volt. Szóval érdemes egyébként megnézni, hogy mennyit bír a ti szervezetetek. Egyébként szerintem nem annyira vészes a 30 km, én nem vagyok gyakorlat túrázó, és az előző évben is, mikor voltam a spanyol Caminon, akkor is körülbelül 30 km-t mentem egy nap, és nem készültem rá különösebben sokat. Viszont azt is észben kell tartani, hogy nagyon fárasztó, ugyanakkor 3-4-5 nap után bele lehet jönni, tehát csak azért, mert első nap hullafáradt vagy, nem jelenti azt, hogy egy pár nap után nem fogsz hozzászokni. A nagy nehézség a magyar zarándokúton az volt, hogy döbbenetesen meleg volt. Döbbenetesen. Hogyha emlékeztek a videóban, hogy néztem ki, amikor a budai hegyekben sétáltam, nagyon sok nap pontosan úgy néztem ki, és pontosan úgy éreztem magam belülről is, ahogy aznap kinéztem. Néhány napon délután 35 fok is volt, ami nem csak hogy nagyon kellemetlen az Alföldön gyalogolva, hanem veszélyes is, tehát azt csináltam, hogy minden egyes nap 4-kor szólt az ébresztőm, 4:30-ig feltrengtem az ágyban, mert addig egyszerűen nem tudtam felkelni, és 4:30 és 5 óra között pedig elkészültem, mert akkor keltem fel, mosogodtam, öltöztem fel, reggeliztem esetleg, de nem is mindig reggeliztem, egyébként a szálláshelyen volt, hogy egyszerűen csak útközben ettem valamit, de olyan is volt, hogy nem ettem, csak ebédet már, és 5 óra körül indultam el. Tehát ahogy a nap felkelt, és már elláttam az orromig, akkor rögtön elkezdtem sétálni, mert ugye sötétben nem nagyon tudsz mit csinálni, de ahogy már pirkad, és már nem esel el a saját lábadban, akkor volt a legjobb tényleg akkor gyalogolni, általában akkor senki nem volt az utcán, tök nyugi volt, már hogyha utcán voltam, ugye hát, hogyha az Alföldön voltam, 2 falu között, akkor nem igazán volt annak értelme, hogy van-e valaki az utcán, de egyébként én nagyon-nagyon szerettem reggel gyalogolni. A másik nehézség ebben az volt, hogy hajnalban nagyon sok volt a szúnyog egy csomószor. Szóval azt is láthattátok a videóban, hogy nagyon gyakran úsztam a szúnyogriasztóban, és annyira sokat használtam, hogy egy teljes flakonból kifogytam, és még vettem egy újat, úgy félúton. Szóval nagyon sokat használtam, és még így is nagyon csíptek, és ez nagyon idegesítő volt igazából, amikor így hajnalban próbálsz gyalogolni, úszol a szúnyogriasztóban, és még így is zümmögnek körülötted. De igazából ez a 2 volt, ami nekem nehézséget okozott, a nagyon meleg és a sok szúnyog, de ki lehet egyébként bírni, csak fel kell rá készülni, tehát korán kell kelni, hogy elkerült a meleget, amennyiben nyáron csinált ugye a zarándokutat, és úszni kell a szúnyogriasztóban, és jó szúnyogriasztó kell. Tehát 14 nap gyaloglás volt, ami azt jelenti, hogy 15 szállásom volt, hiszen első este is megszálltam Esztergomba, hiszen úgy indultam oda, hogy aznap nem gyalogoltam, tehát akkor csak oda mentem, és utána másnap kezdtem gyalogolni, viszont 16. szállás meg nem volt, mivel Máriagyűrűn aznap este már nem aludtam ott, hiszen amikor beérkeztem, körülbelül dél 1-2 óra volt, nem emlékszem pontosan, hogy hány óra, de lényeg, hogy viszonylag korán volt, és én azt gondoltam magamnak, jutalomnak aznap, hogy én már a saját ágyamban szeretnék aludni. Máriagyűrű egyébként nem egy nagy falu, tehát még úgy is, hogy beértem, kiváltottam a zarándok oklevelet, megnéztem nyilván a
bazilikát, szétnéztem ott a környéken, voltam a látogatóközpontban, de egy kicsit sétáltam, nyilván már addigra nagyon sok kilométeren túl voltam, úgyhogy olyan sokat már nem akartam pluszba sétálni. De a lényeg, hogy még így is viszonylag késő délután ott maradtam Máriagyűrűn, és utána egyszerűen csak hazamentem, tehát Máriagyűrűről Pécsre elmentem busszal, Pécsről vonattal mentem Budapestre, és Budapestről Pásztóra pedig megint busszal mentem, szóval akkor ott voltam nyilván, hogy hazamegyek. Néhány órába telt, mire hazaértem. Visszatérve, tehát 15 szállásom volt, és kiszámoltam, hogy összesen az összes szállásra, 15 nap szállásra 43.575 forintot költöttem, ami azt jelenti, hogy 3113 forint volt átlagban egy éjszaka szállásra. Én azt gondolom, hogy ennél nagyon lejjebb nem nagyon lehet menni. Lehet, hogy volt olyan szállás, ami olcsóbb volt, de általában a legolcsóbb szállásra próbáltam menni, illetve nincs annyira sok választék. Tehát vannak olyan falvak, ahol csak egyetlen egy szálláshely van, akkor azt kell fizetni, amit ők mondanak. A honlapon, a Magyar Zarándokút honlapján fel vannak a szállások, az elérhetőségeik, és hogy mennyibe kerülnek, viszont azt tapasztaltam, hogy nem annyira friss minden információ, de érdemes őket csak megkérdezni. Amúgy is, mikor le kellett foglalnom a szállásokat, akkor mindig e-mailt írtam nekik, vagy felhívtam őket, és akkor megmondják, hogy mennyibe kerül, és akkor onnan tudtam, végigvezettem egy táblázatban, hogy mennyibe kerülnek a szállások, és akkor a végén egyszerűen összeadtam őket. Ahogy azt mondtam, előre lefoglaltam a szállásokat, és azt érdemes tudni, hogy szerintem 90%-uk csak készpénzt fogadott el, nagyon kevés volt, ami kártyás volt. Azt hiszem az első volt a menedékház Dobogókőn, ami egy igazi szállás, tehát nem csak zarándokoknak van fenntartva, ott lehetett kártyával fizetni, meg szerintem Pécset lehetett, lehet, hogy volt még kb. Egy ezen kívül, de nagyrészt ugye készpénzzel kell készülni, úgyhogy ezt érdemes kézben tartani. Még arról, hogy telt egy napom, ugye azt már említettem, hogy 4 körül ébredtem, 5 körül elkezdtem sétálni, 7-8 órába telt a gyaloglás általában, tehát mondjuk azt, hogy kb. Délután egyre beértem. És akkor általában azt csináltam, hogy vagy még az úton bementem boltba, hogy vegyek valami ebédet, vagy pedig beértem a szállásra, lezuhanyoztam, és akkor utána még kimentem boltba és vettem ebédet. Hogyha esetleg nem volt a faluban vagy városban bolt, azt általában tudtam előre, hiszen minden egyes nap megnéztem, hogy hova fogok következő nap megérkezni, és általában azt lehetett látni, hogy van-e ott bolt. Csak egyszerűen rákerestem Google térképen, vagy ott a listában is, ahol lehetett foglalni a zarándokszállásokat, volt olyan, ahol ezt jelezték, hogy ezen a zarándokszálláson nincsen bolt a környéken, szóval készülni kell előre, de ez nagyon-nagyon ritkán fordult elő egyébként, hogy nem volt bolt, szerintem egyszer körülbelül, hogy kellett előre készülnöm. Igen, általában bementem a boltba, vettem magamnak ebédre, vacsorára valót, azt elkészítettem a szálláshelyen, megettem, és nem csináltam semmit, de tényleg, hogy feküdtem egész nap, nagyon gyakran nagyon fáradt voltam, és tényleg azt csináltam, hogy feküdtem az ágyban, és vagy olvastam, vagy néztem valamit, vagy beszélgettem emberekkel, szóval tényleg egész végig utána lazultam, és 8, nagyon legkésőbb 9 körül már mentem aludni, hiszen hogyha 4-kor ébredtem, ahhoz ki kellett magam aludni, és minden egyes energia cseppemre szükség volt, hogy ugye le tudjam járni a zarándokutat, úgyhogy nagyon korán mentem aludni. Nem tudom, hogy milyen táskát vittem. Ez az Osprey táska volt nálam, ami 28 literes, nagyon kicsinek tűnik egyébként, de amúgy jól meg lehet pakolni, viszont nagyon kevés dolgot is vittem. Szerintem, amikor ez a videó felkerül YouTube-ra, akkor már a Skåne svédországi videóm fent lesz, és abban rendesen bepakolok ebbe a táskába, ugye akkor sátorozni mentünk, és akkor is nagyon fontos volt, hogy minél kevesebb cucc legyen nálunk. Nagyon hasonló dolgokat vittem az Zarándokútra is, nincs sok eltérés, de csak hogy így nagyjából elmondjam, hogy mik voltak nálam. Volt nálam hálózsák, meg ugye mikroszálas, nagyon vékony törülköző, nagyon minimális higiéniai cuccok. Ezt úgy értem, hogy minimális, hogy mindent kicsibe vittem. Erről is egyszer már csináltam egy videót, ahogy pakolt be a kézipodgyászatot, megpróbálom belinkelni valahova ide a videó környékére.
Tehát, hogy fogkrémet is ilyen kicsi alumínium tárolóba raktam, krémet is, naptej volt nálam, de mindent nagyon kicsibe próbáltam rakni, hogy ne kelljen sokat cipelni, hiszen 2 hétig cipeltem a táskámat. Ha jól emlékszem, 3 felső volt nálam, plusz pizsama, plusz egy hosszú leggings, meg egy rövid nadrág, nyilván fehér nemű zokni voltak nálam, volt nálam egy tablet, azon olvastam, ugye megnéztem filmeket, stb. Telefon, töltő, és nagyon-nagyon minimális dolgok. Szúnyogírtó. Lehet, hogy még most kihagytam valamit, de nagyon-nagyon apróságok voltak, tehát ilyenek, hogy ékszer, smink nyilvánvalóan nem volt nálam. Úgyhogy ennyi nagyon-nagyon minimális cuccokkal mentem, és nem értem le, hogy hány kiló volt, de szerintem olyan 10 kiló körül lehetett a táskám. Nagyon fontos, hogy minél kevesebb cucc legyen nálunk, hiszen sokáig kell cipelni, és igazán nem mindegy, hogy mennyi dolgot viszünk. Emlékszem, hogy az előző évben a kaminon nem ez a táska volt velem, hiszen akkor még nem volt meg ez a táska, és egy olyan táskát vittem, aminek nem annyira volt jó a súlyelosztása, hogy így kijött, így kidomborodott a táska, és nagyon lehúzta a hátamat, nagyon sokszor fájt, viszont ez olyan, ami sokkal függőlegesebben jól be lehet pakolni, és eloszlik a hátamon a súly, úgyhogy ez nagyon fontos, érdemes egy jó táskába befektetni, vagy kölcsönkérni, mert nagyon-nagyon sokat számít. Még pár jó és kevésbé jó dolog az arándokútról. Kezdem a kevésbé jóval, csak hogy a pozitívakkal zárjam a videót. Amit nem annyira szerettem az arándokúton, az, hogy nem volt nagyon senki, akivel találkoztam. Szerintem több szempontból is, több okból is volt, mert hogy egyrészt ugye koronavírus járvány van, gondolom emiatt is kevesebben mentek az arándokútra, másrészt szerintem nem elég ismert még mindig, hiszen annyira sok ember nek fogalma sem volt, hogy létezik magyar zarándokút, és nem véletlenül készül ez a videó, és nem véletlenül kapták fel, úgymond különböző utazni vágyó emberek, illetve blogok ezt a témát, mert annyira örülök, hogy képzeljétek el, hogy nagyon sok megkeresés érkezett ahhoz képest, hogy így más utazásokkal kapcsolatban nem szokott ennyi, tehát interjúk, bloginterjúk, tévés megkeresés is érkezett, aminek nagyon-nagyon örülök. Csak még most ezeken dolgozom, hogy tudnám kivitelezni, úgyhogy én Svédországban vagyok jelenleg, és nem nagyon tudok hazautazni. Úgyhogy ezek mind készülnek, de a lényeg az, hogy nagyon örülök neki, hogy több emberhez eljut a magyar zarándokút, hiszen csodálatos élmény. Na de visszatérve, hogy mi az, ami egy kicsit negatív volt, tehát hogy nem volt elég ember. Nem volt senki az úton, néha találkoztam túrázókkal, de egyáltalán nem olyan volt, mint mondjuk a spanyol kaminón, ahol folyamatosan találkozol emberekkel, folyamatosan elhaladsz valaki mellett, és ezekkel az emberekkel tudsz beszélgetni. Én ezt egy kicsit hiányoltam, de abszolút megértem, hogy miért kevésbé népszerűbb, hiszen a Camino egy világszerte híres, több ezer, több tízezer ember által látogatott zarándokút, és nyilván a magyar zarándokútnak nincs meg ez a varázsa. Még viszont szerintem abszolút lehetne rajta javítani, hogy legalább mi magyarok megismerjük, és egyébként ez egy 2 hét alatt lejárható zarándokút, tehát úgymond nem is kell annyira sok időt rászenni, mint mondjuk a teljes Caminóra, nyilván azt is lehet rövidebb idő alatt megcsinálni, de a magyar zarándokútat A-tól Z-ig meg lehet csinálni, szerintem 2 hét alatt, hogyha úgy igazán menetelsz. Persze lehet lassabban is. És ami még egy kicsit ilyen negatív élményem volt, ez a felfestés a jeleknek. Nagyon sokszor eltévedtem, de végül letöltöttem, vagy hát nem letöltöttem, hanem megnyitottam egy túrázós térképet, majd belinkelem a leírásba, ahol végig láttam, hogy hol megy a magyar zarándokút, viszont nem olyan, mint a Google Maps, tehát nem láttam, hogy én hol vagyok, szóval rendesen kellett a térképet olvasni, de ez nagyon sokat segített egyébként, hogy ne tévedjek el, úgyhogy ezt mindenképpen belinkelem majd, és érdemes egyébként megnézni, és folyamatosan, hogy legyen megnyitva, hogyha esetleg eltévedtek, akkor rögtön ki lehessen találni, hogy balra vagy jobbra kell menni. Illetve hát a mellék és a szúnyog, de ez nem az arándokút hibája, ez csak a július-augusztusi időjárás hibája volt. Na, de mi volt, ami nagyon jó volt, hogy abszolút 90%-ban nem ismertem ezeket a vidékeket Magyarországon. Nyilván én hallottam ilyenekről, hogy Kalocsa, hiszen egy híres város, de soha nem voltam ott. Arról nem is beszélve, hogy a köztes falvakat egyébként soha nem látogattam volna meg. Tehát
gondoljunk csak arra, hogy Dabas. Soha nem mentem volna csak úgy el Dabasra, de most átmentem rajta, hiszen a Magyar Zarándokút ott vezetett. Remélem azt láttátok a videóban, hogy mennyire szép volt, tehát egyszerűen hihetetlen, és szerintem épp ezért érdemes elmenni a Magyar Zarándokútra, hogy egy kicsit a saját hazánkat megismerjük, és abszolút kivitelezhető, de tényleg egyrészt megfizethető, másrészt időben le lehet járni, harmadrészt, tehát tök egyszerű, hogy Magyarországon van, tehát még angolul vagy spanyolul sem kell tudni ahhoz, hogy az ember részt vegyen rajta, és nagyon nagy szeretettel fogadtak mindenhol, úgyhogy nagyon-nagyon szuper élmény volt. Hát nagyjából ennyi lenne az élménybeszámoló a Magyar Zarándokútról, és most már tényleg elköszönök a videóban, hogyha van még kérdésetek, akkor nyilván kommentek között, üzenetben, személyes megkeresés alkalmával nyugodtan kérdezzetek. Az Instagramon is van egy csomó infó még, amit ugye az útközben csináltam Instagram sztorikat, azokat lementettem highlightba, szóval esetleg ott is nézhettek még plusz infókat és plusz képeket, és remélem, hogy sokan át fogtok menni a Magyar Zarándokútra, mert tényleg csodálatos élmény. Sziasztok!